Hadd mutassam be önöknek Steve Curry rendőrtisztet. Miután elvált, a számlái úgy felhalmozódtak, hogy már ételt is alig tudott venni. Ám csak egy jó ötlet kellett ahhoz, hogy kijöjjön az anyagi nehézségekből. Nézzük meg, hogyan. Radio from 158. Steve Curry több mint 20 éve dolgozik rendőrként. Jól megfizetik a munkáját, de a válása után pénzügyi nehézségei lettek. Jelentős mennyiségű hitelkártya tartozásom volt. Nagyon kemény időszak volt. Nyomasztó volt. Gyerektartást is fizetett, órákat utazott, hogy lássa a gyerekeit, ha pedig dolgoznia kellett, hétvégén babysittert fogadott. Nem tudtam, hogyan fogom kifizetni a benzint, mert közel 3 órát kellett utaznom. Babysitterre és az ételre sem tudtam, miből lesz pénz. Életem egyik legnehezebb időszaka volt. A 700-as klubban a tized fizetésről és az adakozásról volt szó, úgy döntött, kipróbálja. Megtanultam, hogy a tized fizetés és az adakozás összhangban áll a Bibliával. Egy évvel később Isten ötletet adott Steve-nek, hogyan fejleszte tovább a rendőrségi kocsikat. Veszélyes, amikor a rendőr a letartóztatott elé hajol, hogy becsatolja a biztonsági övét. Így jött létre a Ready Buckle. A visszahúzó itt van hátul, ami hátulról előre fut ide. Amikor a rendőr be akarja csatolni a biztonsági övet, csak kicsatolja innen föntről, majd lent becsatolja anélkül, hogy behajolna a kocsiba. Steve-ék a szabadalom megszerzése után elkezdték árulni a terméküket, az első megrendelésük 10 000 dollárt hozott. Csodálatos látni Isten munkáját. Leírhatatlan öröm, amikor Isten ad egy ötletet, és a vázlatokból eljutunk oda, hogy aztán árusítjuk azt. Az Úrnak adni a legjobb befektetés. Isten meg akarja mutatni, hogy mi mindent tud tenni értünk. A tized fizetés az egyik módja annak, amivel Isten kommunikál velünk, mert megmutatja, hogy válaszol az imáinkra.